Amikor így haverok felhívnak a szüret alatt, vagy lejönnek, hogy akkor segítenek a szüretben, sokszor találkozom azzal, hogy ilyen régi reneszánsz festményekről visszaköszönő szüreti hangulatot szeretnének látni, hogy itt tapossák mezitlába, szőlőt. Ez már akkor sem volt így, amikor ide érkeztünk 30 évvel ezelőtt a borvidékre. Komoly eszközökkel dolgozunk, hogy minél praktikusabban, minél higiénikusabban tudjuk feldolgozni a szőlőt. Sziasztok! Hernyák Tamás vagyok, etyeki pezsgőkészítő. A szüreten nekünk borászoknak a legfontosabb az időzítés. Ahogy a szüreti napok telnek, a szőlő cukortartalma egyre jobban emelkedik napfény hatására, a savtartalom pedig folyamatosan esik. A szőlésznek vagy borásznak kell megtalálni pontosan azt az időpontot, amikor ez a kettő legideálisabb egy fajta bor számára. Másként ideális egy pezsgő alapbor számára, másképp egy száraz fehérbor számára, és másképp mondjuk akár egy késői születelés, mondjuk egy tokaji aszú számára ez a születi időpont. Elsősorban a szőlő cukortartalmát és a savtartalmát nézzük, illetve a fenológiai érettségi állapotát. Ez utóbbi azt jelenti, hogy egy szőlő mennyire éred be, tehát ne legyenek zöldek a héjban, a szőlő magjában vagy a szőlő kocsányában található fenolos vegyületek, amik ha éretlenek, akkor egész kesernyés, savanykás, zöldes jegyeket adhatnak a húsnak. Onnantól kezdve, hogy úgy ítéljük meg, hogy a szőlő kész, szüretelhető, technológiailag beérett, kimegyünk egy csapattal, metszólókkal leszedik a szőlőt, mi szüretelő ládákba szedjük, hogy minél kevésbé sérüljön, saját súlyán ne kezdjen el préselődni a szőlő, és kézzel forgatjuk bele a présbe. A legtöbb borászatban ma már ilyen úgynevezett pneumatikus prések vannak. Ez azt jelenti, hogy a présben van egy membrán, ami belül levegővel telítődik meg, és egy túlnyomás, egy levegő túlnyomás préseli a mustcsatornákhoz a szőlőfürtöket. A másik oldalon, mint hogyha egy ilyen tésztaszűrőt néznénk, pedig kicsöpög szépen a friss must. A tiszta mustot amilyen gyorsan csak lehet acéltartályokba fejtjük. Amelyik borászatban elérhető a hűtőrendszer, a legtöbb borászat már ilyen, ott egy éjszakán keresztül visszahűtjük. Ez azért fontos, hogy ne induljon el azonnal az erjedés, mert ha visszahűtjük és nem indul el az erjedés, akkor a gravitációval szépen leülepszik a must tartály alján, összegyűlik az összes úgynevezett seprő. Ugye nem mossuk a szőlőt, tehát az út porától kezdve a szőlő apró finom részecskéig minden benne van a seprőben, ez leülepszik az aljára, és tulajdonképpen másnap egy ilyen kristálytiszta mustot tudunk leszivattyúzni a seprőről. Ezt egy másik tartályba vagy hordóba fejtjük, és akkor ott beindítjuk az eredést. Beoltjuk egy élesztővel, ami elkezdi szépen enni a cukrot, képez egy kis szénsavat, ez más néven a mustgáz, erre nagyon oda kell figyelni, mert egy színtelen, szaktalan gáz, ami megül lent a pince alján, és nem is veszed észre, de egyszerűen egyszer csak nem kapsz levegőt és megfullad. Szénsav mellett pedig ugye alkoholt képez az élesztő. Egy idő után, ahogy elfogy a cukor, befejezi az életét, és akkor amennyi alkoholt képzett, annyi marad benne a borban, és elkészült az új borunk, lehet kóstolni. Utána még azért jó pár pince munka vár ránk, mire ebből az új borból majd kész palackozható bor lett, de tulajdonképpen egy 2-3 hét alatt a mustból az élesztők hatására, az élesztők munkája által készbort kapunk. Nagyjából ott kezdődik a pezsgő készítés, ahol a csendes bor készítésnek a vége. Tehát elkészül egy kész csendes borunk, amit akár le is tölthetnénk palacba. És hát le is töltünk, csak nem szűrve és hagyományos boros palacba, hanem pezsgős palacba tesszük, és újra beoltjuk élesztővel, újra teszünk hozzá egy nagyon minimális cukrot, 24 g per liter cukortartalmat, hogy ez a kis cukortartalma újra beeredjen, viszont a második eredés folyamán már lezárjuk a pezsgő palackokat, nem engedjük, hogy ez a mustgáz vagy szénsav, CO2 távozzon a palackokból, ez integrálódni fog a második erjesztés alatt a palacban lévő borba, és hát így lesz habzóbor. Ugyanaz az eredés, ugyanaz az alkoholos eredés, ami végbe megy mustból, amikor bor lesz.
Ez zajlik le a pezsgő esetében is, csak kevesebb cukorból képződik, sokkal kevesebb alkohol, és valamennyi szénsav, ami ugye benne marad buborék formájában a borban, és ettől lesz pezsgő. Etyek egy hűvös borvidék, az egyik északi borvidék Magyarországon, és egy állandó szélcsatornában vagyunk, ami még tovább hűti a borvidék levegőjét. Ezáltal nálunk lassabban érnek a szőlőfajták, és a lassabb érés egy magasabb savtartalmat jelent születidőpontjában, ezért a legideálisabbak itt a pezsgőborok. Így készültek a borok itt 100 évvel ezelőtt is. Volt egy jó nagy szünet a két háború között, és a második világháborút követően inkább a mennyiségi borkészítés volt ezen a borvidéken is jellemző, és most kezdünk visszatalálni arra az útra, amit Törle József kezdett el a 900-as évek végén, a klasszikus pezsgőkészítés, a palacban erjesztett pezsgőkészítés útjára. 2017 óta összejárunk, egy pezsgőklubot alakítottunk itt a borvidéken, és minden gazda, aki foglalkozik pezsgővel, találkozik 2 havonta. Ennek eredményeképpen 2020-ra írtunk egy új, modern etyeki pezsgő eredetvédelmet, és korábban engedélyezett 40 fajtát leszűkítettük csak 4-re. Ez a Chardonnay, a Pinot Noir, a Pinot Blanc és a Pinot Gris. Azért erre a 4 fajtára esett a választásunk, mert a legtöbb gazdának ezek rendelkezésre állnak. Szerettük volna azokat a fajtákat elkerülni a pezsgőből, amik illatosak, túl aromatikusak, mint mondjuk egy királylányka vagy Sauvignon Blanc. Most ez már egy hivatalos eredetvédelem, aki etyeki pezsgőt szeretne készíteni, csak ebből a 4 fajtából készítheti. Csak klasszikus módon, palacban erjesztve és minimum 24 hónapig érlelve. Borokra is hatással van ez a hűvös klíma, ahogyan nem égeti el a savakat a szőlőben, ugyanúgy az aroma komponenseket sem égeti annyira el az erős nap és meleg. Úgyhogy ha itt etyeken valaki csendesbor készítését választja, akkor ideális egy írsai olivérnek, egy Sauvignon Blancnak, egy királylánykának, tehát az illatos fajtáknak. A bizonyos évjáratokban, amikor kicsit hosszabb az ősz, több napfényt kapunk szeptemberben, akár október elején, ez a borvidék is képes arra, hogy igazán nagy borokat készítsünk. Nagyon érdekes, 30 év alatt mennyire tetten érthető az időjárás változás, az éghajlati változások. Amikor ide érkeztünk a borvidékre, azzal szembesültünk, hogy nem ritka volt az október közepi végi szüret. Ha valami komoly testes bort szerettünk volna elkészíteni, akkor minimum októberig kellett várni a szület időpontjával. Ha csak a tavalyi évjáratot nézzük, ami egy extrém korai szület volt, augusztus második hetében már szüreteltük a szőlőt, és szeptember elejére már nagyjából be is fejeztük a szüretet. Én azt tudom mondani, hogy 3 héttel, de legalább egy hónappal akár korábbra kerültek a születi időpontok 30 évvel ezelőtthöz képest. Az biztos, hogy vannak olyan szőlőfajták, illetve lesznek olyan szőlőfajták, amik jobban tudják tolerálni azt a fajta mediterrán meleget, vagy lehet, hogy egy-két generációval később már sivatagi melegről kell beszéljünk, mint a most használatban lévő szőlőfajták. Viszont ez nem fog egyik napról a másikra menni. A piac, a fogyasztók elfogadták, megszerették és várják tőlünk azokat a szőlőfajtákat, amikkel az elmúlt 30-50-100 évben dolgoztunk ezen a borvidéken, és ugyanígy van ez másik borvidékeken is. Korábbra kell tenni a születidőpontját, ezzel tudunk még egy darabig, ideig, óráig védekezni a melegedő klíma ellen, de hosszú távon, értem ez alatt egy következő 20-30 évet, biztos az lesz, hogy jó pár szőlőfajtát el kell engedjünk, északabbra kell ültetnünk, vagy éppen mondjuk pont azokat a lejtőket kell majd használjunk, amit eddig takartunk a szőlő elől. Lehetséges, hogy a következő 50 évben inkább az észak-keleti lankákra fogjuk telepíteni a szőlőket, hogy a délutáni napfény már kevésbé érje őket. Magyarország sem kivétel az alól, az európai, vagy talán mondhatom a világtrend alól, hogy egy picit kezd visszaesni a borfogyasztás. A különböző bárokban, koktélbárokban a long drinkek, alacsonyabb alkoholtartalmú, ízesített sörök, ezek egy fiatal felnőttnek könnyebben elérhető vagy szimpatikusabb italok. Nekünk egy más generációt kell tudnunk megszólítani, mert az üzenet az nem ugyanaz. Mi a tradíciókra tudunk hagyatkozni, a nagyon komoly, magas minőségre, az egyediségre, és hát ez egy szűkebb réteg. A pezsgős italok, nem csak a klasszikus pezsgő, de minden, ami kicsit buborékot tartalmaz, ezeknek az értékesítése tudott nőni minden mással ellentétben. A komoly testes vörösborok, főleg a nyári hónapokban
szenvednek, ugye? A friss, könnyű, alacsonyabb alkoholtartalmú borok működnek. Én bízom abban, hogy azért a magyar fogyasztók preferálni fogják a magyar borokat, lesznek annyira lokálpatrióták, és támogatják ezzel a magyar gazdaságot és a magyar gazdákat, hiszen azt már szerintem, aki jó borokhoz szokott, tudja, hogy a magyar borok minőségben már abszolút felveszik a versenyt, akár a francia, akár a spanyol, akár az olasz borokkal. A gin az már a piacon lévő termékünk, édesapám szenvedélye a párlatkészítés, ezzel kezdtük el 93-ban a foglalkozásunkat itt Etyeken, a birtok így épült. Az utóbbi években pedig nagyon megszerettem a vermutot, több mediterrán nyaraláson kóstoltam. Már vannak kísérleti tételeink, a piacon még nincs vermutunk, de azt gondolom az idei év végén egy újdonság lesz a termékeink között, hogy egy kis mennyiségben megjelen az első saját vermutunk, amit már én is nagyon izgatottan várom.